Önök a médiás.com összművészeti hírmondót látják. Abban a komédiás kávéházban ülök, ahova a legtöbb művész egyszer biztosan betér. Ebéd, süti, kávé, újság. Beszélgető társaim azok az alkotók, akik a hazai kultúra teremtői és szereplői. A médiás.com a komédiásban. Hát az a helyzet, hogy az elmúlt 50 év az elég kalandos volt a számomra. És hát mindjárt az elején én gyakorlatilag egy pályaelhagyó, gyanús alakká váltam, mert hiszen eredetileg műszaki pályára készültem. Csak mindenféle véletlenek sorozata következtében 64-be bekerültem az Illés zenekarba. Ott aztán Levente barátommal megírtuk az első magyar nyelvű rockdalokat, mi által úgy tűnik, hogy műfajteremtő úttörőkké váltunk. És aztán, amikor 69-ben diplomáztam a Budapesti Műszaki Egyetemen, akkor kiderült, hogy én ugyan diplomával rendelkező mérnök vagyok, de gyakorlatilag már hivatásos muzsikussá váltam. Hiszen a 60-as évek végére az Illés zenekar országos hírnevet szerzett, a Szörényi Bródi szerzőpár az rendkívül jól hangzott ebben a műfajban. Néha azt mondták, hogy mi vagyunk a magyar Lennon McCartney. És aztán annak ellenére, hogy az Illés zenekarral elég sok konfliktus támadt, és végül is szokták mondani, külső és belső feszültségek következtében Illés Lajos feloszlatta a zenekart 73 őszén, de tovább folyt ez a kaland, ez a zenei kaland a Fonográf együttesben, nagyon jó zenészekkel együtt. És a 70-es évek végén pedig már születtek olyan dalok, amikor a kollégák azt mondták, hogy hát ez tulajdonképpen már nem fér bele a zenekari repertoárba, ha én ezeket komolyan gondolom, énekeljem el saját magam. És így került sor arra, hogy hát én magam is ilyen előadó művész félévé váltam, önállóvá. Először az egyetemi színpadon, aztán a Várszínházba léptem föl. Az első két dal, a filléres emlékeim, a személyi igazolvány, az mint egy kis jelölte azokat a kereteket, amelyeken belül én úgy jól éreztem magam, tulajdonképpen az ilyen érzelmes lírai sanzonoktól az ironikus társadalom kritikákig, amik úgy jól álltak nekem. És aztán 1980-ban megjelent az első szólólemezem, a Hungarian Blues, és ennek a sikere kétségkívül hát a közönség szemében előadó művésszé avatott engem. És aztán, amikor a Fonográf zenekar befejezte a pályafutását, akkor ez az addigi hobbi, vagy ilyen melléktevékenység, hát végül is főállássá vált. Úgyhogy a 80-as évektől kezdve én a közönség szemében már énekessé váltam, ami olyan nagyon furcsa, mert hát az előadó művészi képességeimet soha nem értékeltem túlságosan jelentősnek. Alapvetően szerzőnek tartottam magam mindig, aki dalokat ír. De hát úgy tűnik, hogy bizonyos dalokat mégiscsak hitelesen tudtam előadni, úgyhogy az első lemez után következett a Ne szólj szám című második, aztán 80-as évek vége felé a Hang nélkül. Hadd mondjam azt, amihez szeretnék ragaszkodni, hogy én elsősorban dalszerző vagyok, azaz énekelt, ritmusos szövegeket hozok létre, differenciálatlan semmi foszlányaiból, meg mindenféle kulturális hagyományból természetesen. És azt gondolom, hogy ezek az énekelt, ritmusos szövegek rendkívül fontosak, mert minden másnál jobban megjegyezhetőek.
És még azt is szoktam mondogatni, hogy ezek azért nem versek, mert egészen más az írott költészet kultúrtörténete, mint a daloki. Hiszen ez egy nagyon ősi műfaj, de valamikor a könyvnyomtatás idején a dalok szövege levált a zenéről, és önálló életet kezdett élni nyomtatásban. És ezek a nyomtatásban megjelent dalszövegek, ezek váltak oly módon az irodalom legmagasabb rendű alkotásaivá, hogy írásba kellett visszaadni mindazt a ritmust, hangulatot, érzelmet, amit egyébként a zene közvetített addig. Így ezért a mai költők szerzeményei írásban jelennek meg, amit én írok, azok viszont dalok, és ezek a dalok csak a múlt század közepén a technológiai innováció következtében a hangrögzítés és a hangterjesztés majdnem forradalmi innováció következtében újra visszanyerték a régi erejüket és rangjukat, és a dalok elkezdtek ugyanúgy terjedni, mint addig írásban a szövegek. De hát én ezeknek a daloknak a világában érzem jól magam, és azt gondolom, hogy ezeknek a befogadása, élvezete, kulturális hatása azért másképp működik, mint a verseké. Mondhatnám azt, hogy más a befogadás algoritmusa, másképp hallgatják őket. És én ezt tudom, ezért aztán, ha írásban jelennek meg a dalszövegek, mindig érzek egy kis hiányt, hogy valahogy hiányzik mellőlük az a zene, ami egyébként a születésük alkalmával nem csak, hogy ott volt, hanem hogy együtt születtek a zenével. Egyébként meg azt gondolom, hogy ez a műfaj akkor vált nagykorúvá, amikor a valamikori slágeripar helyén szintén egy technikai újítás következtében megjelentek az úgynevezett mikrobarázdás nagylemezek. Ezek eredetileg a komoly zene terjesztésére szolgáltak, de csak hamar azok a tehetséges művészek, akik egyébként a szórakoztatóiparban működtek, de a slágerszerzést kevésnek tartották, vagy úgy érezték, hogy a kreatív fantáziájuk többre is képes, kezdték bejátszani ezt a teret, és létrejöttek azok a nagylemezek, amelyek már nem csak dalok sorozatai voltak, hanem mint afféle kis zenei novellás kötetek egy bizonyos hangulatot, témát vagy helyzetet körbejártak, gyakran egy történetet meséltek el több oldalról, és talán nem is véletlen, hogy ebben a műfajban, a rockzenében ezek a nagylemezek váltak aztán nagyon meghatározó produkcióvá, ezek adtak rangot, meg sikert a művészi csoportosulásoknak, különféle zenekaroknak, és igazán én ezeknek a nagylemezeknek a létrehozatalával, szerkesztésével, összeállításával szerettem a leginkább foglalkozni. Kicsit úgy is éreztem mindig, mintha ezek a nagylemezek, ezek olyan átmenetet képeznének a slágeripar és a zenés színház között. Hiszen a hagyományos bakelit lemezeket annak idején úgy hallgatták, olyasfajta rituálé tartozott hozzá, hogy nem külön-külön számokként, hanem felrakták az elejére a tűt, első felvonás, aztán megfordították, végighallgatták, és az egész egy ilyen zenei irodalmi kis előadás élményét nyújtotta a hallgatónak. Mint ahogy a rádió mellé leültünk, és hallgattuk, leültünk a rádió mellé, nem a tévét néztük. Igen, és hangjátékokat hallgattuk, hát ezt ma már senki nem hallgat. Ugyanúgy, ahogy tulajdonképpen ilyen nagy lemezeket már senki nem hallgat. Ezeket albumoknak hívja a szakma, és mind a mai napig azt gondolom, hogy én leginkább az ilyen zenei albumokba tudom magam megmutatni. Időről időre ilyen dalfüzér formájába tudom összefoglalni mindazt, amit éppen magamban, meg a környező világban fontosnak tartok. Ezért folytatnám is azt a sort, hogy a 90-es években megjelent nagylemezeimet mondanám sorba. Ugyanakkor a Utca másik oldalán című lemez volt az első,
ami magán viselte annak az előadásnak a címét, amivel én a 70-es évek végén elkezdtem az egyetemi színpadon az önálló pályafutásomat. De ugyanúgy megjelent még egy koncertlemez is, amin a legismertebb számaimat énekeltem. Ez volt az első nagy koncertem, ami a budapesti sportcsarnokban volt. És azért az is nagy szó, hogy egy ilyen önálló, egyszálgitáros, krónikás dalnok az egyszerre 10 000 ember előtt énekel. Bár őszintén szólva nem ezt tartom én az igazán harmonikus és optimális megjelenési formámnak. Én azért mégis egy kis klubban vagy egy kis színházban érzem legjobban magam, akkor érzem a kapcsolatot a közönséggel, akkor érzem, hogy a dalok, meg mindaz, amit én a dalokon keresztül üzenni tudok, hogy akkor hatnak a leginkább. Bizony így van, és említetted az imént, hogy te mindig úgy érzed, hogyha írásban vennéd a kezedbe ezeket a dalokat könyvformájában, hogy valami hiányzik belőle. Persze, hát te hiányzol, hiszen épp annak az előadónak az előadásában hiteles a dal, akinek a fejéből kipattant az a gondolat, amit a dal kifejez. Most mit várhatunk tőled ezekben az ünnepi hetekben? Hát tulajdonképpen én 2011 volt, amikor megjelent az a nagy lemez, az Illés szekerén, amivel úgy gondoltam, hogy akár le is zárhatom a művészi pályafutásomat. És számomra is meglepetés volt ennek az albumnak a fogadtatása és a sikere a közönség körében is, meg szakmai szempontból is. És valahogy úgy alakult a helyzet, hogy ennek a sikernek a következtében egyre többen kívántak tőlem valami folytatást. Valahogy olyasfajta helyzet állt elő, mint egy sikeres koncert után, amikor már az egész program lezajlott, de a közönség még nem akar hazamenni, és még valami ráadást követel. Hát ennek az eredménye lett az, hogy most nem olyan régen megjelent a Ráadás című album, 10+1 dallal, ami mondanám azt, hogy egy ilyen rezignált nyuggernek a helyzet jelentése magáról és a környező világról, és hát nyilvánvalóan összefügg mindez azzal, hogy nem sokára betöltöm a 70-et, és hát ez ebben a szórakoztatói iparban ez azért olyan kerek évszám, hogy ezt mindig valamilyen látványos programsorozattal szokták jelezni. Így kerül sor. Most mondanám azt, hogy a második, és talán utolsó nagy aréna koncertre, április 9-én, amikor már betöltöttem a 70-et, a Ráadás lemez dalait, és hát nyilván azokat is, amik hozzátartoztak az én pályafutásomhoz, és amiket a közönség mindenképpen tőlem akar hallani, hát ezeket el fogom énekelni, és remélem, hogy mindenki jól fogja magát érezni.